kis figyelmet kérek. Itt a kapitány beszél. Köszöntöm Önöket a Malév budapesti járatán. Önök most egy 254-es fedélzetén ülnek, amelyik igen rossz műszaki állapotban van. A toronytól megkaptuk a felszállási engedélyt, úgyhogy gurulunk a kifutó pálya felé. Kérem, csatolják be biztonsági öveiket, és kapcsolják ki telefonjaikat. A felszállás után Széchenyi és Nagylóc érintésével elhagyjuk Balassagyarmat légterét, és egy erős jobbkanyarral Vácnál térünk vissza a röppályára, ahol megnézhetik a Dunát. Majd Göt és Dunakeszi érintésével Ferihegyen landolunk. Itt egy rövid tankolási szünet következik, amit a megtett hosszú út indokol. Majd Moszkvának vesszük az irányt. Itt nagyobb mennyiségű vodkát vételezünk, mert attól sokkal gyorsabb a gép, és folytatjuk utunkat Novoszivikomorszk-Kavorszkba. Ezután a bajkonuri űrállomás következik, ahonnan a vállalkozó szellemi utasaink egy holdutazáson vehetnek részt. Az utazás biztonságáról a két tapasztalt pilóta, Deák György és Kakas Péter gondoskodik. Az önök szórakoztatását a Balassagyarmati színkör biztosítja a fedélzeten. Étel és italigényeiket pedig a Cseh Schweik légitársaságtól kölcsön kapott személyzet elégíti ki. Kellemes utazást kívánunk mindenkinek! Nagyon-nagyon nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Ha nem ismernél, hogy benneteket, nem is tudnám, hogy ki van itt, mert ez a bizony nagyon világít a szemembe. Igazán nagy öröm az, hogy teltházunk van itt a Hrabal teremben, és még nagyobb öröm az, hogy még ugyanennyi ember vár a következő előadásra, és ez igaz. Most, hogy ki járt jobban, az majd kiderül az előadás végén, hogy önök-e azok a szerencsések, akik itt voltak, vagy éppen szerencsétlenek, de mi igyekszünk szerencsésé tenni ezt az estét. Nagyon röviden a programról, egy 1 óra 20 perces előadással kedveskednénk önöknek itt a Balassagyarmati színkör barátaim részvételével, ami zenével kombinált, Deák Gyuri barátom és Kakas Péter szolgáltatják a zenét, lesz 2 meglepetés fellépő vendégünk, de ők már csak a vacsora után. A Gizi, a színkör rendezője, fog majd beszélni a műsorról. Én csak annyit mondanék, hogy miután vége lesz az irodalmi résznek, hála Istennek, hogy ilyen sokan vagyunk, a büfé is kiszorult a folyosóra, majd itt csinálunk egy kis rendet, és kint lesz egy büfévacsora, innen lehet megközelíteni, hátul pedig bejönni, tehát mint a repülőn vagy. Jó? A mellényeket felfújni, meg egyebek, hogyha zuhannánk. Nem tudom, hogy kérdés van-e, ha nincs, elkezdenénk a műsort, mert egy kicsit csúsztunk, és el fogjuk késni a moszkvai csatlakozást. Mindenkinek szép estét kívánok, érezzék jól magukat. Köszönöm szépen! Jó estét kívánok! Szeretettel köszöntöm Önöket a Gyarmati színkör tagjai nevében. A Mikszáth Kálmán Művelődési Központ és a Schweik vendéglő kooperációjával valósult meg ez a mai este, melyen reméljük, hogy a szellem és a test is megfelelő táplálékhoz jut majd. A Lope de Vega mondta, hogy a színházhoz nem kell más, csak 3 deszka, 2 színész és egy közös szándék. Ez a közös szándék tartja össze a színkör tagjait immáron több mint 5 éve. Nagyon szeretjük a színházat, szeretjük az irodalmat, nagyon szeretjük Örkény groteszk 1 perces novelláit is, melyek a mai estünknek a gerincét is fogják képezni. Az 1 perces novellák közül bemutatásra kerül ma este a legmerészebb álmaink is megvalósíthatók, Hogy létemről, Rossz álom, In Our Time, a Visszatért a Földre a magyar holdrakéta, a Törzsvendég és az Álommaradás joga. Majd, ahogy Sinyi is mondta itt az elején, a Légi Kalauzban elhangzott egy kis kitérőt teszünk az orosz irodalomra, a Ványad bácsi és a 3 nővér című paródiák erejéig. Ez utóbbit a darab eredeti bemutatóját követően hazatérve Körmendi János írta ezt a paródiát. Majd az előadás végén ismét visszakanyarodunk Örkényhez, a szakmai önérzet, nézzünk bizakodva a jövőbe és a Végzet című novellák előadásával. Hát kérem, lakjanak jól, először következzék a szellemtáplálék. Kedves Feri, az a harmadik kutya nem húz. Sajnos egy
Essé, rövid az ostorom. Sőt, úgy veszem észre, mintha bicegne is egy kicsit. Már hogy ne bicegne, mikor csak 3 lába van. Jé, tényleg. Nem kár egy nyomorékállatot kocsi elé fogni? Nézze meg jobban, Ilonka. Mind a 12 kutyám 3 lábú. Jaj, szegények. Inkább engem sajnáljon. Az összes sintéreket végigjártam, amíg sikerült összeszednem 12 3 lábú kutyát. Lehet, hogy én nem értek hozzá, de az ember azt hinné, hogy egy normális kutya jobban és kitartóbban húz. Ezt én nem vitatom. Én azonban vérbeli városlakó vagyok. Mondja meg, hogy mit kezdjek én 12 4 lábú kutyával. Csak nem fél tőlük, Feri. Én a szúnyogcsípéstől is félek. A természet erőjével csinyán kell bánni. Mondjuk, hogy ezek a kutyák 4 lábúak. Mondjuk, hogy egyszer megbolondulnak valamitől. Mondjuk, hogy kitépik a gyeplőt a kezemből. Hát jobb erre nem is gondolni, Ilonkám. Ha fél a kutyáktól, akkor miért velük húzatja az autóját? Mert rosszul vezetek. Azt meg lehet tanulni. Félig meddig, Ilonkám. Az ember és az autó nem egyenrangú fél. Én nem félek az autótól. Csak hogy ez a Simka óránként 150 kilométert tud megtenni. Ne fájdítsa a szívem, Feri, imádom a rohanást. Maga egy kissé telhetetlen. 10 napja indultunk el Pestről, és nézze, már Siófokon vagyunk. 12 kutyával ez nem is olyan nagy teljesítmény. Hát persze, hogy nem, csak hogy én már Pesten behúztam a kéziféket. Nem túl óvatos maga egy kicsit? Pontosan ez az a tempó, amelyre teremtve vagyunk. Látja, mennyi ember, és mindenki minket bámul. Irigykednek, Egészen ki van dülledve a szemük. mert látják, hogy legszebb álmaink is megvalósíthatók. Jó napot! Jó napot! Hogy van? Köszönöm jól. És az egészsége hogy szolgál? Köszönöm, nincs okom panaszra. De minek húzza maga után azt a kötelet? Kötele? Ja, hát ezek a beleim! A viszontlátás! Sokkal jobban izgulok. A lakó, Kirk Kálmán hegesztő éjjel 3-kor érkezett haza. Kifizette a taxit, becsöngetett. A házmester nem jött. Felmarkolt egy csomó havat, és a homlokához nyomta. Be volt csípve, hűtőzködött. Újra csöngetett. A házmesterben benne maradt a soron következő horkolás. Szájába, mint egy keserű íz, feltódult a düh. Gyűlölte az embereket, gyűlölte a lakókat, de kivált kép a késő járó hegesztőt. Imáiban gyakran kívánta fejére a rosszat. Sokat imádkozott, mert egy olyan szekta tagja volt, mely nem fogadott el más, csak az evangéliumot, és a szombatot ülte meg a vasárnap helyett. Kirk nem ismerte a házmesterben dúló szenvedélyeket. Az Erzsébet hídon dolgozott, mint délutános, utána beült egy kis büdös zenés helyre, és megivott 3 dupla szatmári szilvát. Wow. 3 dupla szatmári szilva után az ember már mindenkit szeret. Így köszönt. Jó estét, aranyos Hornák úr! Dögölj meg, büdös lábszagú disznó, válaszolta a házmester, nem túl hangosan úgy, hogy elment köszönés helyett. Ha éjfél előtt keltették föl, még csak elaludt valahogy. Szerencsére itt, az új lakótelep legújabb házaiban csupa koránkelő lakott. Csak ez a disznó verte felőtt minden hajnalban részegen. Ilyenkor már csak elkábulni tudott, elaludni nem. Halkan párnájába dünnyögte, mint egy altató dalt, dögölj meg, taknyos szőke disznó, dögölj meg. Kirk leküldte a liftet, bement a lakásába és pizsamára vetkőzött. Állandóan mámoros volt egy kicsit. Kinyitotta az erkélyajtót, kilépett az erkélyre. Nagyot lélegzett, nagyot nyújtózott. A levegőnek hó és malter szaga volt, s a hónak meg a malternak még egy kis külön szatmári szilva szaga is. A szakkeverék annyira jól esett Kirknek, hogy egy lépést tett előre.
a semmiben állt. Az erkélykorlátok még nem készültek el. Lenn a kapuajban lúgott ugyan egy cédula, az erkélyre kilépni szigorúan tilos, és Kirk minden áldott nap elolvasta ezt a cédulát, mégsem tudta, mi van odaírva, mert ösztönösen irtózott minden tilalomtól. Csak azt vette tudomásul, ami jól esett neki. Mint hogy a téli szellő frissessége jól esett, ezért még egy lépést tett előre. Aztán még egyet, aztán lezuhant. 2 emelet plusz a magas földszint. Kirk sokáig és jól esően zuhant. A szél úgy átfújt pizsamáján, hogy szinte mesztelennek érezte magát. Csinált egy szaltót, aztán belezuhant egy hókupacba. A hó magasra felkúszott pizsamája szárába. Kirk csiklandós volt, felnevetett. Aztán kievickélt a buckából, leverte lábszáráról a havat, és újra becsömbetett. Hornák úr felrezzent ugyan, de még sokáig feküdt hasmánt a sötétbe meredve. Dühe rögtön fellángolt abban a hiszemben, hogy hát ha a hegesztő csönget, de rögtön ki is aludt, mert eszébe jutott, hogy az a részeg disztunk már hazaérkezett. Kimászott vackából, hálóigra nadrágot húzott rá, a téli kabátot arra a sárra. Kicsoszogott. Mikor a kapuhoz ért, szeme kidudorodott, hideg állt a hátába, erejében megaludt a vér. Jó estét, aranyos Hornák úr! Köszönt a hegesztő, és beszállt a liftbe. A lift búgásától nem hallotta, hogy Hornák úr eszelősen ordítozik az utcán, letépi magáról a sált, a kabátot, a nadrágot, és végül a hálóinget. A mentők pokrócba csavarva vitték az ideg- és elmeklinikára, ahol mély álomba merült, miközben erősen dobálózott és csikorgatta a fogát. Amikor esorokat hallják, még nincs eszméletén. Kérek egy duplát. És a kedves vendég? Hát, mit igyak? Nem baj, ha valami különlegességet kérek. Csak tessék bátran, bár idegén mi nálunk nem nagy a választék. Hát én se valami ingyenségre gondolok. Ide hallgasson, ha nem fér a bőrébe, én hazamegyek. Hát nézze, Aliszka, maga feketét kér. Hát engedje meg, hogy én is azt hozassam, amire gusztusom van. Csak az a baj, hogy amit rendelni szeretnék, annak most úgy hirtelen nem jut eszembe a neve. Egy olyan sötét folyadék. Szeszes ital? Nem. Ha jól emlékszem, üvegpohárba hozták, és úgy emlékszem, hogy egészen forró volt. Tehát nem szeszes ital. Hát attól félek, hogy az nekünk nincs. Hát ezt el se tudom hinni. Hát nem lehetne megkérdezni a vezetőkartársat? Már hogy ne lehetne. De előre megmondom, hogy én már 5. éve dolgozom itt. Hát... Kezdek torkiglenni a maga viselkedésével. Ha nem hagyja abba, tényleg hazamegyek. Hát még nem is beszélt Jugoszláviáról. De ilyen hangulatban én nem tudok mesélni. Azt kérdezi a vezetőkartás, hogy világos barna volt-e az az ital? Nem kérem, sőt, majdnem fekete. És hol tetszett azt legutóbb fogyasztani? A zserbóban. Hát sejtettük. Hát kérem, a zserbó osztályon felül luxus kategória, mi pedig tessék megnézni a táblát, másodosztályú cukrászda vagyunk. Várjon csak, most jut eszembe. Kiskanalat is adtak hozzá, és még valamit, a tányéron néhány kicsi fehér kockát. Kockát? Én 5. éve vagyok ide, ilyen kívánság még nem volt. Hát nem lehetne megkérdezni a vezetőkartársat? Kockát? Ide hallgasson, maga csak akkor boldog, ha foglalkoznak magával? Dehogy, Aliszka. Én akkor sem vagyok boldog. Nos, milyen az a blend? Ne tegyen úgy, mintha kíváncsi volna a bledre. Inkább nézze meg, hogy mit csinál. Hallom a problémát. Hát kérem, ne tessék ebből kőzus csinálni. Mi szeretjük a régi vendégeinket kielégíteni. Milyen természetűek voltak azok a kockák? Ha jól emlékszem, olyan fehérek,
és meglehetősen kisméretűek. Nagyon bosszantó, de nekünk semmiféle kockáink nincsenek. Nem is olyan fontos. És a szóban forgó folyadékot sem ismerem. Nössekő. Akkor kérek én is egy duplát. Örülök, hogy egy nagyszerű teljesítmény után itt üdvözölhetem a kelenföldi állomás föllobogózott restéjében. Én is örülök, hogy itt lehetek. Mindenki kíváncsi önre. Mondjon magáról valamit. Hát mit mondhatnék? Hát olyan vagyok, mint bárki más. Maga túl szerény. Nem szoktam lebecsülni a saját képességeimet, pedig most is 50 000 jelentkezőből választottak ki úgy, hogy magas vérnyomásom és tériszonyom van. Hogy történt ez? Nagyon sok helyen dolgoztam fontos beosztásban, és mindenünnen a legmelegebb ajánlásokat terjesztették a bizottság elé. Idézel egyet. Na, itt is van. Igen. A 7. kerületi Frühhof Adél bábaképzőből, ahol utoljára dolgoztam, ezt írta a személyzeti osztály. Olyan képességekkel rendelkezik a bábaképzés területén, amelyek űrutazásra is alkalmassá teszik. Ön csak ugyan rendkívül tehetséges lehet. Bizonyára már korai ifjúságában is vágyott a holdba repülni. Hát őszintén szólva ez a gondolat meg se fordult a fejemben. Hát mit szeretett csinálni? Hát kizárólag ürgét önteni. Ürgét? Hát milyen célból? Hát csak úgy. Meg nagyon szeretem az ürgelevest. Hát akkor hogy esett önre a választás? Hát azt nem tudom. Éppen súlyos gyomorfekélyemet kezelték a Rókus kórházban, amikor egy tudósokból álló bizottság lépett az ágyamhoz. Üdvözöljük, elvtárs! Magát fogjuk fellőni a holdra? Hát mit lehet erre mondani? Ön mit mondott? Hát semmit, mert a gyomorszonda kilógott a számból, és csak integetni tudtam. És most mondjon nekünk valamit a holdról. A hold földünket kísérő égitest, mert mindig ugyanazt az oldalát mutatja felénk, ezért felszínének hátsó része innen nem is látható. És észrevett valami egyebet is? Nem, hát mit kellett volna? Hát, hogy például van-e élet a holdon? Ja, jó, hogy mondja, mert ez bizonyára másokat is érdekelni fog. A hold felszíne ugyanis annyira lukacsos, hogy én ivóvíz készletem jelentős részét feláldozva megpróbáltam ürgét önteni. És sikerült? Hát sajnos nem. Ez szerint nincsenek ürgék a holdban? Nincsenek. De ne legyünk telhetetlenek. Már az is nagy szó, hogy szerencsével megjárta ezt a nagy utat, és most jó egészségben üdvözölhetjük hazai földön. Itt a parancsnok. Jó estét! Kapitányú! Jó estét! Van egy kis ráérő ideje? Kisebb olyan megszakításokkal, mert erős gyomorrontással tértem vissza a kozmoszból. Ez nyilván a súlytalanság állapotától van? Inkább a halászlétől. Azt is vittek magukkal? Dehogy is, ott kínált meg vele egy vendégszerető család. Mit hallok? A holdnak vannak lakói. Hát a másodkapitány nem is említette. Kollégám kitűnő repülő, de a megfigyelő képessége gyenge oldala. Ráadásul az emberek abszolút nem érdeklik. Ő még a halászli vacsorára sem jött el. Inkább állatbarát. Ez szerint élnek ott emberek? Élnek. Mégpedig kellemes meglepetésemre magyar emberek, akik már jól alkalmazkodtak a nagy hőmérsékleti ingadozásokhoz és más helyi adottságokhoz. Megedződtek a hideg ellen, és persze hőállóak is. Továbbá levegőhiány, már ez ugye a holdon nincs, zacskóból vesznek lélegzetet, helyben még a hazúról hozott levegőt tartogatják. Milyen megható, és azon kívül, hogy magyarok. Mivel foglalkoznak? Azon kívül, hogy magyarok nem foglalkoznak azok semmivel, mert ez teljesen igénybe veszi az összes idejüket. Rólunk tudnak-e? Úgy szólván mindent, csak egy kis késedelemmel,
mert az ő teleszkópjaikon a nagy távolság miatt most még csak második Ferenc József uralkodása látható. Ön is látta a királyt? Csak egy percre, amint éppen hadat üzent Szerbiának. Persze, onnan nézve a tárgyaknak nincs magasság. Ferenc József is egészen lapos volt, csak a szakálla állt ki belőle. Úgy nézett ki, mint egy szőrös egyforintos. Milyen érdekes. Tanult-e, tapasztalta még valami egyebet is a világűrben? Hát én sok nagyszerű dolgot láttam. Hát nem is csoda, ha valaki ilyen jó megfigyelő. És mi volt a legérdekesebb? Nem is tudom, hogy elmerjem mondani. Nekem az volt a legnagyobb meglepetésem, hogy nem egy hol van, hanem 2. 2? Hát hogy értsem ezt? Egyik a másik mögött? Dehogy is, szorosan egymás mellett, csak egy kis hézag van közöttük. Hát érthetetlen. Ezt még nem észlelte soha senki. Nem? Akkor úgy látszik, tévedtem. Ne haragudjon a kedves vendég, hogy ma nem tudom felolvasni az étlapot, de hát tessék körülnézni, most van a csúcsforgalom, és ilyenkor azt se tudom, hogy hol áll a fejem. Viszont, ha már véletlenül egy asztalhoz ültek, talán megkérjük a fiatal urat, amíg kihozom a bécsi szeletet, olvassa föl a nénikének az étlapot. Kivéve a leveseket, mert azokra nem kíváncsi. Tessék kérem, halak. Van rántott ponty roston, burgonyasalátával. Hát az igazat megvalva nem vagyok halpárti. Bár ennek a helynek az a híre, hogy nem tógazdasági pontyot vesznek, hanem folyami. Különben is. Mindenki dicséri az itteni konyhát. Én csak azt nem bírom bennük, hogy kézzel írják az étlapot. Akkor ne is folytassam a halakat? Jaj, hát félreérted. Nekem nem a halak ellen van kifogásom, hanem a kézzel írott étlap ellen, mert azt nehezemre esik elolvasni. Pláne itt, ahol valami rossz fajta indigót használnak. Van kétféle halászlé. Szálka nélküli és nem szálka nélküli. Megrendelhetem? Mi jut eszébe? És miért kiabál? Mert a kiabálást azt nagyon nem szeretem. Azt hittem, hogy a hallása sincs rendben a néninek. Akkor mondom a húsféléket. Borsos tokány, krokett idei zöld borsó főzelékkel. Nincs a fülemben semmi baj. Még látni is elég jól látok, csak a kézzel írott étlappal nem boldogulok. Viszont az én nyugdíjamból nem telik elegáns ruhákra. Márpedig olyan vendéglőkből, ahol géppel írják az étlapot, kinézik az ilyen kopott ruhás vendégeket. Marha szeret vadmártással. Mondjam talán az árakat is? 12,20. Nem érdekelnek az árak. Pedig a nyugdíjam felét kénytelen voltam 5 hónapra elzálogosítani, amikor a bal lábamat, a bal térdemet úgy nekirántottam a bal térdemhez egy asztalfiókot, hogy 3 porcogó gyulladásba jött. Az a nő különben, akitől az előleget kaptam, most terel. Még egy csomó húsétel van hátra, de itt sose jutunk a végére. Jól vannak, nézze csak meg, hogy van egy szűzérméjük, mert az hetek óta nem szerepel az étlapon, de nem csak itt, hanem az egész kerületben. Hát most van! Szűzérmény tört burgonyával. Megrendelhetem? Jaj, dehogy rendelheti. Egyébként nem szeretném, ha félremagyarázná, amit az előbb a jobbfajta vendéglőkről mondtam. Tudja, én abba egy csöppet se kívánkozom, mert ezekben a szerény kifőzésekben sokkal nagyobb fantáziával főznek. Hát itt például még gombás bérszín is szokott lenni. Most is van! Azt hozassak! Jaj, dehogy! Szerencsére kifogtam egy jó ügyvédi munkaközösséget, ahol megmagyarázták, hogy se nyugdíjat, se kegydíjat
Örrel lefoglalni nem lehet. Hát most olvassak, vagy ne olvassak? Tessék, savanú tüdő gombóccal, vesevelő, paraj tükörtojással. Én csak azt nem értem, hogy a tükörtojás miért szerepel mindig a húsételek között. De látom, már türelmetlen. Még a tésztákat olvassa fel, legyen szíves, a sajtok nem érdekelnek. Almás lepény, mágia rakás, tiroli rétes is volt, de elfogyott. Jaj, köszönöm a fáradozását. Manapság szédni szokás a fiatalokat, hogy közönyösek, meg érzéketlenek. De én ebből csak annyit vettem észre, hogy majdnem mindnyájan türelmetlenek. Maga is fiatalember, nagyon-nagyon élvezetesen olvasott, de azért magán is látszik, hogy siet. Hát még egyszer köszönöm, a viszontlátásra. Eltetszik menni? Hát nézzek is azt, hogy elment a nénike, pedig az egész étlapot felolvastam neki. A sajtokat is. Hát a sajtokat nem. Szoktam is mondani, hogy nem csak a leveseket, a sajtokat se kell neki felolvasni. De mindig csúcsforgalomba jön ide, mikor azt se tudom, hol áll a fejem. Már is hozom a Bécsit. Ha most a kalauznő, aki már eddig is látszólag közönösen kétszer-háromszor végignézett rajtam, azt találnám mondani, hogy kérem a kedves utasokat fáradjanak a kocsi elejébe, akkor én erre mérget vehetnek, egy álmaszót sem szólnék. Másfelől viszont meg sem moccannék, hanem mintha ide lennék cövekelve, állva maradnék a helyemen. Arra ugyanis, hogy én itt okvetlenül állva maradjak, alapos okom van. Mégpedig az, hogy itt lent a földön, a bokámnak nekitámasztva ott az aktatáskám, benne 5 üveg sörrel, 10 pár virslivel, mustárral, kenyérrel, sajttal, vajjal és egy üveg 3 csillagos konyakkal, ami körülbelül 6 vagy 8 kiló. És ezt nem vagyok hajlandó megmozdítani, sőt, boldog vagyok, hogy a táska nem billen föl se fékezés, se elindulás esetén. Mindez persze azért van így, mert akadnak olyan kiszámíthatatlan, elviselhetetlen, hisztérikus emberek, mint az én legjobb barátaim, akiknek az utolsó percben jut eszükbe magukat vacsorára bemondani. Ezzel a magyarázattal viszont nem állhatok elő, mert nevetségessé válnék az utasok előtt. Tehát némán, de kimozdíthatatlanul itt maradok, ahol vagyok. Ha most már a kalauznő, ami könnyen lehetséges, megtalálna szólítani, mondván, hogy azt a szürke esőkabátos urat külön felkérem, hogy adjon helyet a felszálló utasoknak, akkor viszont már előzékeny ember, de igen visszafogottan azt mondanám neki, hogy kedves asszonyom, maga jobban tenné, ha befogná a száját. Ha erre a kalauznő, ami könnyen lehetséges, azt találná válaszolni, hogy kikérem magamnak ezt az otromba hangot, akkor én azt mondanám, még mindig előzékenyen, vagy ha nem is előzékenyen, de tartózkodó nyugalommal, hogy kedves asszonyom, maga pedig zöldüljön meg, kopaszodjon meg, legfőképpen pedig némuljon meg, mert más sem csinál, mint oktatja, bosszantja és sértegeti az utasokat. Ha pedig erre, amire már volt eset, ő azt felelné, hogyha uraságod még egy szót mer szólni ezen a hangon, akkor én rendőrt hívok, én azzal vágnék vissza, hogy tisztelt asszonyom, hívja ide az egész rendőrséget, a katonaságot, a tűzoltóságot, felőlem hívjon ide akár páncélos alakulatokat is. Én akkor sem fogok elmozdulni erről a helyről, melyet jogom van elfoglalni, mint minden más utasnak ezen a világon. Na már most, ha tudna véletlenül egy rendőrt hívni, és az a rendőr fel tudna szállni erre zsúfolt autóbuszra, és kérdőre merne engem vonni, akkor én azt mondanám neki, minden ingerültség nélkül, de azért erélyesen, hogy kedves bajtársam, dögöljön meg. Amire ő, ami szintén nem lehetetlen, azt találná válaszolni, hogy ha uraságod ilyen hangot üt meg, akkor én kénytelen leszek bekísérni az őrszobára. Erre már, hiszen az én türelmemnek is van határa, megjegyezném, hogy kedves bajtárs,
maga engem ne vigyen sehová, mert mindjárt én viszem el valahová, ahol igen rosszul érezné magát, mert ott én a két talpammal a hasán ugrálnék egészen addig, amíg ki nem megy magából az utolsó szem levegő is, és el nem megy a kedve a további fenyegetőzéstől. Erre aztán, ami nem csak elképzelhető, hanem nagyon is valószínű, az a bizonyos rendőr százados, aki elé oda vezetnének. A fejemre olvasná, hogy nézze csak kérem szépen, maga kultúrembernek látszik, öltözéke és fellépése kiegyensúlyozott férfira van. Hogy mondhatott ilyesmit egy rendőrnek, aki csak a kötelességét teljesítette, amikor védelmébe vett egy dolgozó asszonyt, aki nem tett mást, mint sem a legnagyobb udvariassággal szintén a kötelességét teljesítette. Erre azonban én már nem is válaszolnék, mert utálok vitatkozni. Hanem egy lépést hátrálni, a nadrágom slicét kigombolnám, és ott, abban a kerületi őrszobában egyszerűen oda kis dolgoznék a különben is tintafoltos, zsírpecsétes futószőnyegre, és miután dolgomat elvégeztem, nadrágomat pedig begomboltam, legfeljebb annyit mondanék, hogy nézze százados úr, a válaszom csak ez. Ha pedig ezek után, ami még a lehetőségek birodalmába tartozik, az Elmegyógyintézet főorvosa erőltetett gyöngétséggel arra szólítana fel, hogy most hunjam be a szememet, nyújtsam előre a kezemet, és egy képzeletbeli egyenes vonalon induljak el őfelé, akkor én ugyan nem hunynám be a szememet, nem nyújtanám előre a kezemet, de azon a képzeletbeli egyenes vonalon elindulnék ő felé, és úgy hasba rúgnám, hogy hátra bukfencezne az íróasztala mögé. És ez még semmi. Mert ha ezek után az a szöges termetű ápoló, aki eddig itt áldogált a hátam mögött, rám vetné magát és megpróbálna lefogni, akkor én, akit ez ugye szerencsére nem érne váratlanul, úgy sípcsonton rúgnám, hogy végigvágódna a padlón. Én pedig rávetném magamat úgy, hogy mozdulni se tudjon. És aztán kinyomnám a szemét. Mégpedig úgy, hogy a két hüvelykujjamat oldalról, pontosabban a két szeme szögletéből jól benyomnám a szemködörbe, amitől a két szeme halk pattanással kiugrana a helyéből. És aztán a biztonság kedvéért még az agyvelejét is kilocsantam. És most már szabad utat nyerve fognám az aktatáskámat, lemennék az utcára, intenék egy taxinak, hogy időben hazaérve, illő vendégszeretettel fogadhassam az én kedves barátaim. Mintha ma kissé hűvös lenne Alexander Alexandrovics Panangin. Igaz, ványat, Tovics Vinyog, mintha csak magam mondtam volna. Az én galambocskám, Galuska Galagonyevics ezt megérhette volna. Mit, Daduska? Nem mindegy. Daduska, gondoskodjék a szamovárról.
ez a rohanás? Alexander Alexandrovics Panangin olyan régen mesélt nekünk. Mi újság a városban manapság? A városban? Vángolt Igor Nyomorovics ordináli kormányzónál Ugorszk-Mogorszkban? Mikor, bácsikám, Ványatovics Vinyov, mikor? 10 éve. Ha ezt az én galambocskám, Galuska Galagonyevics megérhette volna. De nem érte meg, Daduska! Pedig a maga Galuskája igazán kiváló barátomból. Ánya, csája van. Hozom, bácsikám, hozom! Ez jól esett, Ányecska! Igaz, Ványatovics Vinyov, akár csak magam mondtam volna. Bácsikám, befogadok a trojkába, menjünk be a városba az orvoshoz. Nem olyan nagy út az a néhány verszta. Verszta ki a fejedből! Aztán minek ide az orvos, Ányecska? Felcsermint, nem értenek semmihez. Meg aztán már sokkal jobban is érzem magam. Alig, hanem szép, hosszú őszünk lesz. Alacsonyan szállnak a narodnyikok. Bár ősz lenne, hogy múlik az idő, nem úgy, mint régen. Az én galambocskám, Galuska Galagonyevics megérhette volna. De nem érte meg, Daduska. Hát, ez az. Lehangol a csend. Nem, így el, Ányecska, már a csend se a régi. A csend. Olyan, mint a sózott hering, Novoszivirovoszt kabasztó. Ban! Bácsikám, Ványatovics Vinyov, mégiscsak menjünk be a városba az orvosovics orvosokhoz. Én félek. Ne féljen, Ányecska, csak a szelek bántanak. Azok a rút őszi szelek. Igaz, már a szelek se a régiek. Az én galambocskám. Tudom, nem érte meg. Bábuska. Lehangol a néma orosz vidék lehellete.
bement a városba. Bemegy a városba? Akkor hozzon 2 put túrót, ha visszajön. De nem jövök vissza. Nem jön vissza? Ez nem. Akkor ne hozzon. Mása, ne fütyölj! Kibírhatatlan ez az örökös fütyülésed! Nővérkém! A szamovár fütyölt! Hagyd rá, Irina! Tengerparton áll a tölgy, aranylánc csing az ágain. Nem tudom, miért ragyog máma reggel óta annyi fényesség a szívemben. Aztán hirtelen eszembe jutott, hiszen máma van a névnapom. Ma valóságban sugárzó. Gyönyörű vagy. Mása is gyönyörű. És én sem nézek ki rosszul. Ó, Istenem, a fejem se fáj ma, milyen csodálatos. Ma sokkal fiatalabb vagyok, mint tegnap. Jó. Tengerparton áll a tölgyfa, aranylánc csing az ágain. Ha én férjhez mennék, mindig szeretném az uramat. Amikor máma reggel felébredtem, felkeltem és megmosakodtam. És egyszerre minden olyan tiszta lett és világos. Ó, és én még tudom, hogyan kell élni. Az embernek dolgoznia kell, fáradnia arca verejtékében, és csak ebben van az élet értelme. Ó, milyen szép az élete a munkásnak, ki virradatkor ébred, és az utcán követ tör. Vagy a pásztornak, vagy a mozdonyvezetőnek. Ó, Istenem, mennyivel különb annak az élete, aki hajnalban kell, és egész nap dolgozik, mint aki délben ébred, az ágyban kávézik, és még vagy 2 óra hosszat öltözködik. Úgy, de borzasztó! Tengerparton áll a tölgyfa, aranylánc csinga. Hogy miért mondogatom én ezt folyton? Mennyire megértem, hogy az emberek dolgozni vágynak. Én egész életemben egyetlen egyszer sem dolgoztam. De állítólag hatalmas förgetek támad, már úton van, nem sokára ideér, és lesöpri társadalmunkról a henyeséget, a tunyaságot, a munka iránti előítéletet. Igen, itt 25-30 év múlva mindenki dolgozni fog. Én is. Ugyan hol lesz már maga 25 év múlva? Na de Álben Irinka ilyet nem szabad mondani. Halljátok, Andrej hegedül. Hegedül? De hisz ez zongora. De nem értem, hiszen hegedülni ment ki. Na, mindegy, én megyek. Hová? Haza. Hát nem marad itt névnapi ebédre? Nem. Irinka drágám, légy egészséges, légy boldog. Ó Istenem, mikor apa élt, minden névnapon 30-40 katonatiszt volt nálunk. Zajongtak, zsibongtak. Na csend van, mint a sivatagban. Milyen mélabús vagyok ma. Drágám, fogad tőlem ezt a csekéséget, kis születésnapi vagy névnapi ajándék. Na, köszönöm szépen, ó, gyönyörű. Hölgyeim, engedjék meg, hogy én is csatlakozzam az ünneplőkhöz, és kérem, fogadja el tőlem ezt a csekéséget. Köszönöm szépen. Igazán nem kellett volna. Ó, de gyönyörű. Na most már igazán megyek. Hölgyeim, versenyi ezredes érkezett. Ezredes? Maradok?
Örülök, hogy újra látom öveket. Hé, de megnőttek! Az ezredes úr moszkvai. Moszkvai? Jó, rámegyek. Repülős volt. Moszkvai. És amikor a kedves édesapjuk üteget kapott, én még ifjú tiszt voltam. És most én kaptam üteget. Ó, üteget. És milyen szépen kiheverte. Csacsikám, te összetéveszted az üteget a gutával. Tudja, ma van a névnapom. Ó, gratulálok! Gratulálok! Köszönöm szépen. És kérem, engedje meg, hogy átadjam szerény ajándékomat. Igazán nem kellett volna. Köszönöm szépen, hogy ez... Hogy jutott eszébe? Oda nagyon szép. Köszönöm szépen. Ezredes úr, ön moszkvai? Mi is oda költözünk. Mi ott születtünk? A régi Baszmannaja utcában. A régi Baszmannaja utcában. Az ezredes úr hol lakik? Én a régi Baszmannaja utcában. Jaj, nem igaz, lányok, ő is a Baszmannaja utcában lakik. Hölgyeim, én nem akarok dicsekedni, de én is jártam a Baszmannaja utcában. Oda udvaroltam. Nem igaz, mindenki járt a Baszmannaja utcában. Gyertek ide! Baszmannaja. Régi Baszmannaja utca! Baszmannaja. Andrej hegedül! Tudós lesz, de most éppen hegedül. Vagy lombfű részsel? Hát nem, ez hegedül. Irinka drágám, fogadd el tőlem nagy szeretettel névnapodra. Ugyan már, minek bolondozol? Hát igazán nem kellett volna. Hogy ez hogy jutott eszedbe? Nagyon köszönöm! Oda szép az élet! Hogy örül neki? És milyen szép lesz! 200-300 év múlva! De már most készülnünk erre. Dolgoznunk kell, nem csak álmodoznunk. Én például nyugdíjba megyek. Utálom a civileket! Ha életünket újra kezdhetnénk! Én például sosem nősülnék meg. Én ezt azért nem mondanám. Itt marad ebédre? Maradjon, maradjon! Maradok! Tengerparton áll a tőzsbe, aranylánc süng az ágain, hogy miért mondogatom én ezt folyton? Irina, maga olyan szép. Hát mire gondol? Arra, hogy dolgozni kell. Dolgozni! Hú, de utálom a sürgőnyhivatalt. Miért? Mert ott dolgozom. Hú, de utálom a hivatalt. Moszkvába vár. Ki? A kutyapályát! Üzenetem érkezett. A feleségem megmérgezte magát. Nekem sürgősen haza kell mennem. Jó szórakozást kívánok! És nem nősülök meg soha többé! Jaj! Jaj! Mi bajod, Mása? Nem tudom, egész nap verselek meg kacarászom. Szeretem versenyin, ezredes, szeretem! De hiszen nős ember? Talán már özvegy. Szeretem. És az urat? Utálom. Egyedül maradtunk. Valamit csinálnunk kellene. Hát, dolgozni fogunk, dolgozni. Én például nyitok egy szamovárkereskedést. Valamit csinálnunk kellene. Neked könnyű. Neked ott van az iskola, te képesített tanárnő vagy. Utálom. A fejem is fáj tőle. Miért van az, hogy az ember mindig azt utálja, amit éppen csinál? Nem tudom, tengerparton áll a tölgyfa, aranylánc csing az ágain. Legalább egyszer mondanád már tovább.
Nem tudom. Új élet fog sarjadni a földön. Mi már nem fogunk benne részt venni, de dolgozni fogunk érte a jövőért. Dolgoznunk kell, dolgoznunk! Milyen kár, hogy a boldogság már csak utódainké lesz. Hát ez az. De azért mi dolgozni fogunk. Olyan jó lesz akkor élni. Én már előre irigylem őket. Én is irigylem őket. Mindannyian irigyeljük őket. Raz, dva, tri. Buszik dá, buděk slunce, buszik dá, buděk měla, buszik dá, buděk máma, buszik dá, buděk máma, Engem kemény fából faragtak. Tudok magamon uralkodni. Nem látszott rajtam semmi, pedig hosszú évek szorgalmas munkája, tehetségem elismerése, az egész jövőn forgott kockán. Állatművész vagyok, mondtam. Mit tud? Kérdezte az igazgató. Madárhangokat utánzok. Sajnos, legyintett. Ez kiment a divatból. Hogyhogy? A gerle búgása, a nádiverép cserregése, a fűr pitpalatyolása, a sirály víjogása, a pacsirta éneke. Passzé, mondta unottan az igazgató. Ez fájt, de azt hiszem, nem látszott rajtam semmi. A viszontlátásra, mondtam udvariasan, és kirepültem a nyitott ablakon. Nézzünk bizakodva a jövőbe. Nagyon aktuális. Körülbelüli 110-115 év múlva egy szép nyári napon soron kívül megkondítják az ország összes harangjait. Sokan rá se hederítenek majd, pedig az a csengés-bongás nagy változások hírnöke lesz. Addigra Visegrádon újjáépül az egykori királyi palota, sosem látott pompával, óriási termekkel, függőkertekkel. Az avatási ünnepségen, mert ezt jelzi majd a harangkongás, néhány aggastyánnak könyvbe lábad a szeme. Valóban, az lesz az a perc, az a nagy és régen esedékes perc, amikor véget ér az 1000 éves megszírja. Visegrád akkor már nem ennek a csöpkisországnak lesz a székhelye, hanem a Dunai Magyar Köztársaságnak, melynek 4 vagy 5 tenger mossa majd partjait. Dunainak azért fogják hívni a köztársaságot, hogy nehogy összekeverjék egy másikkal, az Alsó-Rajnai Magyar Köztársaságnak. Ez utóbbit akkor sem magyarok lakják majd, hanem kopott öltözékű, elnyűjt alsórajnaiak, akik csak kabalából vették fel a magyar nevet. Le sem lehet írni, milyen jó dolog lesz akkor magyarnak lenni. Elég talán annyit mondani, hogy a magyar szó potom 115 év alatt igévé változik, mely addigra felszívódik minden élő nyelvbe, méghozzá kellemes jelentéstartalommal. Magyarni franciául például annyit tesz majd, magamat jól leszokni. Spanyolul utcán pénzt találni, érte lehajolni. Katalán nyelvjárásban könnyedén hajolgatok, amióta kínzó derékzsábámból kigyógyultam. És ha valaki Londonban így szól, I am going magyarni, vagyis szó szerint megyek magyarni, az azt jelenti, ahhoz az isteni nőhöz, akit ott látsz. Most oda megyek, megszólítom, belekarolok, hazaviszem, és itt egy csúnya szó következik. Más példa. Én magyarok, te magyarsz, ő magyarik, mert természetesen ikes lesz az ige. 7 civilizált nyelven, norvégül, görögül, bolgárul, baszk nyelven, stb. Azt jelenti majd ropogós, kacsasültet, eszem, eszel, eszik, idei uborka salátába, miközben Yehudi Menuhin a csak egy kislányt húzza a fülembe. Továbbá, anyuka, mehetek magyarni? Magyarhatsz. Lettül azt jelenti, hogy egy kisfiú elkéreckedik moziba, s az édesanyja némi habozás után elengedi, pedig a filmet csak 18 éven felüliek látogathatják. No de, hagyjuk a külföldet. Itthon is sok mindent másként hívunk majd. Például a vanília helyett, mely idegen szó, a háború megy át a köztudatba,
minthogy régi jelentését teljesen elveszítette. A visegrádi cukrászdában tehát a fagylaltos pult fölött ez lesz majd kiírva. Eper, puncs, háború, csokoládé. Így fogunk élni. Addig ezt a pár évet még tessenek valahogy kibírni. Valahol a Nagy-Magyar Alföldnek egy kicsike tanyáján érdegélt egy család. Apa, anya és 2 gyerek, mindannyian pogácsa kedvelők. Ha a mamának volt egy kis ideje, és kedvében akart járni az övéinek, sütött nekik egy nagy tepsi pogácsát. Egyszer azonban liszt helyett mérges rovarírtószer tűnt a tésztába. Ízre nem volt rosszabb, így hát jól bepogácsáztak mind a 4-en, és másnap meg is haltak. Az apa, az anya és a gyerekek. Negyednap eltemették őket, és ahogy az már ilyenkor lenni szokott faluhelyen, a temetés után halotti tort ültek a rokonok, a közelebbi és a távolabbi szomszédok. Omoki bort ittak, és hozzá a maradék pogácsát majszoltak. Reggelre el is patkoltak, mindahányan voltak. A kiérkező mentősöknek, az orvosnak, a 2 hordágyvivőnek és a sofőrnek már semmi dolga nem akadt. Csak fejcsóválva jártak körbe-körbe, és nézték azt a sok halott. De mielőtt visszaindultak, Omoki bort ittak, és a maradék pogácsát majszolgatták. Kivéve a sofőr. Bort nem ihatott, hiszen ő vezetett, a pogácsát pedig nem igen szerette. De ami még ott maradt a tepsiben, azt újságpapírba csomagolta, és letette maga mellé az ülésre. Jó lesz még az valakinek? Gondolta. És most viszi. A sofőr, miután nem szereti a pogácsát, de olvasni szeret, ezért rám bízta ezt, hogy az itt lévőket kínáljam meg. Sajnos az eredeti receptet már nem tudjuk elkérni. Ha valaki nagyon haragszik a szomszédjára, az 2 is vihet. Jó étvágyat kívánok hozzá! Aki nem akar bemenni dolgozni a jövő héten, az szintén Jó étvágyat kívánok hozzá, csak hátán, lendületesen. Fábri István. És a hölgyek. Anyecska. Zene Gizella. Jantóné Bagyinszki Adél. Csallóné Majoros Zsóka. Kovács Éva. Mészáros Krisztina. Érnéken Versényi ezredes Stancsik József. Thank you.